Sziasztok, én Limiterök, és itt vagyok. Megcsináltam a havasat is a Mesteremszi 19-es szerverén, ahol sajnos már ütni is lehet. Hát megcsináltam, úgyhogy itt vagyok fölugrottam. Szerintem nem tudom, még maradjak, vagy nem maradok. Menjünk is föl. Remélem lesz valami gratuláció, mert ha nem lesz, akkor nem lesz jó. Igen, megcsináltam. Ez egy elég nehéz. Nehezebb volt, mint a Forest Jump. De meg lehet csinálni. Remélem lesz valami gratuláció is, hát menjünk. Én most megyek innen vissza, és nem lehet. Hát, amúgy ez a videóban csak ezt akartam bemutatni, hogy meg lehet csinálni. Akkor menjünk is le. Sziasztok, srácok! Ugorjunk fel még egyszer, és nem sikerül. Ajjaj, de jó nekünk. Akkor meg is mutatom, hogy kösz a segítséget, ez tényleg jó jött, bazd meg. Na bocs. Ne üss! Isten!